Sziasztok! Kitti vagyok az Elektra Apartman Tenerifétől, és itt vagyunk Costa del Silencióban. Meg fogom mutatni nektek ezt a kis települést. Ez itt Tenerife déli részén van, nem messze a reptértől, körülbelül 15 percre, és hát egy nagyon kis hangulatos településről van szó. Szinte összeér ez a Costa del Silencio Las Galletasszal, aminek van egy nagyon jó kis homokos strandja, illetve van egy szörfözésre alkalmas partszakasza is, úgyhogy mindenféleképpen, hogyha a vízi sportokat szeretitek, akkor ezt érdemes itt kipróbálni. Amit még el tudok mondani róla, hogy ez egy csendes, nyugodt kis település, nagyon-nagyon hangulatos, jókat lehet sétálni esténként akár a parton, akár a belvárosi részen. Nagyon sok étterem, kávézó, gyógyszertár, nagybolt is található itt, tehát például a Hyperdino üzlet is itt van nem messze, úgyhogy könnyű a bevásárlást is intézni, az autópályától egy 5 percre található, úgyhogy egy nagyon-nagyon kis komfortos helyről van szó. Ami még talán esetleg fontos lehet, hogy itt nagy részben németek vannak, tehát sok a német, nagyon-nagyon szeretik ezt a települést, és viszonylag sok magyarnak is van itt ingatlana, amit rövid távra ki szokott adni. Hogyha esetleg érdekel titeket, és szeretnétek megszállni itt Costa del Silencióban, szóljatok nyugodtan, és segítünk benne!